Azért szeretem az Empower Taekwondo Centrumban az edzéseket, mert nagyon magas színvonalúak, minden napon edzés, és több területen is van esélyem képezni magamat. Én azért szeretek az Empower Taekwondo klubba járni, mert a zavaros mindennapokban nekem ez egy rendszert ad az életembe, és egy olyan helyet, ahol komfortosan érzem magam, és úgy érzem, hogy egy családtagja vagyok. Tulajdonképpen a közösség miatt is jövök ide, meg ami miatt tudom, hogy mi fog itt fogadni, hogy egy nehezebb nap után is itt megértenek, elfogadnak, és itt jól érzem magamat. Nekem ez a hely, ez az Empower Centrum, ez egy igazi Kánaán. A való világ elől ide tudok elbújni a legjobban, amikor beteszem ide a lábam, akkor teljesen kiürül a fejem, nem gondolok semmi rosszra, csak a szép és jó dolgok vannak bennem. Csabi mester teremtette meg ezt az egészet, és főleg az utóbbi időben, nem csak a fizikális egészségemre, mind mentálisan is ő segített elő, hogy jobb eredményeket érjek el versenyen, az életben vagy bárhol. Folyamatosan képzi magát a mester, így mindig tanulunk tőle valami újat. Rendbe rakott lelkiekbe, meg agyba is nagyon jól rendbe rakott, mert elég nagy káosz volt a fejembe, és rengeteget fejlődtem, mióta itt vagyok pár év alatt, és olyan dolgokra lettem képes, amikre nem tudtam, hogy képes vagyok, és ezt mind neki köszönhetem. Mindig el voltam fogadva, mindig támogattak, és mindig új tereket kaptam, vagy új felületeket arra, hogy ahol fejleszthetem magam. Fiatal korom óta tanít, és úgy érzem, hogy nem csak sportolóként, hanem mint emberként nagyon sokra tanított engem. Csabi mester nekem egy hatalmas biztonságérzetet ad, hogyha akár versenyen vagyunk, vagy bármilyen edzőtáborban, akár edzésen, hogyha nem megy valami, akkor nekem hatalmas egy biztonságérzetet az, hogy tudom, hogy ő van velem, és ő az edzőm.